hogyha van egy olyan szituáció, amit szeretnétek megvalósítani, legyen az akár a párkapcsolattal, vagy a növekedéssel, vagy a nem tudom én, a bőséggyarapításával kapcsolatos nézőpont és megvalósítás, de legyen ez akár egy utazás. Például, ha most itt vagy Nóra, akkor ezt remélem, hogy megengeded így ebben a csoportban, hogy a Nóra részt vesz az Életem Előbb Mentor programban, most már a 2. éve vagyunk együtt, elképesztő dolgokat teremt az életébe, azért, mert nem a limitáló gondolkodás mentén működik, mert persze ő is mondhatná azt, hogy igen, alkalmazásban dolgozom, ennyi és ennyi lehetőségem van, és nem járhatom be a világot. De a Nóra nem így gondolkodik, és ezért megtalálja annak a módját, hogy bejárja a világot. És ebben az évben is már a sokadik hosszú utazásán vesz részt például a világban, azért, mert egy teljesen más kapcsolót működtet az agyába, és ez az, ami a tudatosság. Ez az, ami nem a konvenciókhoz való ragaszkodás, hanem a láthatón túli gondolkodásmód.